Sziasztok! Ebben a videóban meg szeretném mutatni, hogy minek örültem a legjobban. Igazából minden violettás cuccnak, ez egy violettás videó. Ennek örültem, ennek a pólónak, ennek a doboznak, ennek a puzzle-nek, és végül ennek a csodálatos naplónak, amelyik van titkos napló, violetta, itt van. Így, és ide már a matricákból egyet elragasztottam. És így kell kinyitni, így néz ki ez a napló, így kell kinyitni, így, itt egy mágnes van, így, itt vannak, de az első oldalon, tudod, a Violetta mond valamit, az új szereplők, akik elmentek, itt egy kép róluk, diáklány a Violetta, Lara pedig fiúslány. Az első nap az új suliban. Vonzalommérő. Szeret? Nem szeret. Most, hogyha 7 vagy 10 igened lett, szeret téged. Hogyha 3-6 igened, bír téged. Ami nekem van. És 0-2 tisztel téged. Itt a siker kapujában mondja a Violetta, a Cande, a Marco, azaz a Tini, a Lodo, a Jorge, meg a Diegito. Itt van róluk megint egy kép, ezen nem szerepel sajnos a Violetta, de itt a Federico. Aztán itt párbeszédeket folytatnak, amit fel is olvasok. A Broadway. Hé, ezt nézd! DJ, majdnem 1 millióan nézték meg a klipünket. Francesca. Hát, fiúk, úgy tűnik, ti tényleg sztárok lesztek. Aztán szóval te, meg ilyen kérdések. Diego vagy Leon? Én a Diegohoz lehetett pluszat, vagy mínuszt, én mínuszt írtam. A Leonhoz plusz, mínuszt. Én a mínuszhoz véletlen ezt írtam, de aztán a pluszhoz írtam. Milyen barát vagy? Te játék, meg ilyenek? Egy tuti rendirezett. Itt a Leon és a Violetta mennek oda. Egészségedre. Aztán itt vannak képek a Violettáról. Meg a következő oldalon, ugye itt van, hogy mennek oda. És a következő oldalon, mert majdnem a csók. De aztán nem. Aztán itt vannak, hogy éves szerelmi horoszkóp. Itt a kors, bika, ikrek, rák, ilyenek. Itt van ezek. Rólam, szenvedélyek. Szeretem, mint Violetta. Az én szerelmem. Szemszíne, ide kell beírni a szeretem amikor, ide kell beírni a szerelmet. Itt van barátok, meg ilyenek, bla bla bla. Mi bennünk a közös, a szekrényem, az osztályom, itt vannak a napló, itt a napló, és itt vannak tanácsok, meg mindig valahol így ki van írva, hogy tanácsok itt vannak. Szóval mindig van itt valami. Aztán, hogyha úgy ennyi oldal van, amit írhatok, aztán naptár terveim, álmaim, én nem tudom, mit kell írni. Itt a január, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december. Figyelj már a világon. Ez honnan került ez az okni elő? Itt volt a cipőknél. Aztán a top 10, a legjobb pillanatok. Mindig emlékezni fogok. Így. És itt vannak a matricák, abból itt nem láthattok, mert ugyanis nem itt van, hanem itt van ez a Violetta, itt van a Francesca, Diego, Marco, meg ilyenek, és itt a vége. És
és akkor így ezt bezárjuk, és így. És ezt a matricát ragasztottam oda, mert ugyanebben a ruhában vannak. Ennyi volt ez a videó, ha tetszett, lájkjátok és iratkozzatok fel, szóljatok hozzá. Sziasztok! Ja, és tudom, hogy ehhez a videóhoz ez nem kapcsolódik, de a Szabó Dórának tessék, hogyha már engem ennyien megnézték, hogy 10 az első videómat, akkor légy szíves, egészségedre, akkor nézzétek meg a Szabó Dórának is, mert nagyon jó videóik vannak. Sziasztok!